Sziasztok, én Attila vagyok, és itt van a zombi. Sziasztok! Ja, várjál, nem így. Na sziasztok, én Attila vagyok, és itt van a zombi. Sziasztok! Azért kezdtük újra, de nem vettem le a hangot, de most már levettem. Góloknál zene biztos lesz, és ja. Nem lesznek 20 számok itt, majd a hétvégé során még szervez zenéket. Ja. És amúgy, de nem mondok semmit. De nem, most nem mondok semmit. Amúgy szerintem zombit eléggé meg fogunk galázni, de nem mondtam nagyon semmit. Ez csak egy ilyen megérzés. De mondjuk ez lehet másképp. Az is zombit te is megszólalhatni. Jó. De ne csak én próbálkozok, hogy ez nem érdekes. És írjátok meg, hogy már látod, észrevettétek, hogy mostanában sok a FIFA. Értitek? Tehát, hogy legyen változatosság, vagy FIFA. What? Várjál, át van állítva nekem a vicc. Alternatív, az. Klasszikusan kell lennie, csak azért mondtam. Nézzem az órát, csak húzza, nem. És, ja, pofázásodni. Jó. Ki van amúgy kapcsolva a les? Minos élő. Igen. Csak a lapok. Hogy kapják jó sok pirosat. Sorry, bűszoktam, nem tudom mennyire hallatszik. Ezt jó benéztük. Haj. De nem benézte azért. Úgy a tolni előtt, mert nem is mikor azt itt. Nem rúg. Mad bro, why you mad bro? I ain't mean to make you sad, you're my bad bro. Na, ezt nézzük. Ez a következő rész. Itt vagyunk, ja. Ez picit felé, nem? Figyelj rá, hogy én ezek rá. Értem. Jobban lássátok. Itt van. Igen. Az kiukadt a háló? Hát ezt elromoltam. Nézzétek, így fogja, berúgja. Na hát, akkor fogja, és így be. Szóval remélem, hogy így már jó. Szándékból, hogy ezt így lehet csinálta, de egy kész. Mert most már törekedtem egy Kész inkább a... És mit csinálom? Mi? Nem hiszem. Na hát, nagyon gyorsan Megcsúszott a kezem. Mondom, még a megérzésem továbbra is jobb. Egy művölcset? Nem csinálod, nem vagy. Nyilvánni fogom, de elmondani, igen. Nem tudtam elég sebesen melletted. Már talán tudtam megkerülni. Evans! Nem. Jones! Még ilyen lassú jártál. De Nagyon nem elhittem. foghattam volna már. Hát nem. Nem erős. Zsett szántam. Azt mondtam, hogy dob. Jó. Rodriguez. Rodriguez. Hát Istenem. Kicsit gyakoroltam. Bél. Azt ki neki. Ezt most jó benéztem. És a kapus megmentette a csapatot. Benézte. Istenem! Ember. Ja, hogy hívják, ez nem volt abszolút. Ja, igen, Atti nyert! Na most Attilára fogok basulni. Oké, Beszéljen, az én Na, bajom. mondjuk nem akartam nézzük, azt nem fogom történni, mert ők még nem tudják. Nálunk az osztályban Attilára az írás. Az. Osztály. Kapus léteire. Na, hogy olaszosok kell mondani mindent, hogy... Na. Bél lefutja! Szövőcset! Bél! Nem sikerült?
Hát, Jaj, nem sikerült, nem sikerült. Semmi baj, semmi baj. 20 perc. Ugye, második, meg harmadik, semmi gond nem lesz. Első az újra. Pepe? Jó, király. Nem? Jó. Nő a... Aj, Nekem minden. jó kedvenc játék. Nem megy ez ma? Nem megy ez ma? Jó, nem mondom, jó, Jó, de meg Hát, igen. no, Uber. Ó, azt hitted mi? Ó, nagyon. Úgy benézted? Ne. Ez nem az, hogy orvosú, ez várjunk már. Ez a Pampers, ez már gyorsabb. Pepe, az az. Nekem olyan Ronaldónak indíts, mert ő gyors. 11-es! Nem már. Indíts már. Megkaptuk. Nincs olyan, hogy a szabályokat kikapcsoljuk. Hülye vagy? Nem jó lenne. Nem mozgok ott. Oké. Mad, bro? Why you mad, bro? I ain't mean to make you sad. You're my bad, bro. Unikával többet nem bírunk, és ezt nem jelentem. Na hát, a gyerekek nagyon benézték, tehát most már be kéne húzni. Hoppá, de jó irányba ment. Hoppá! Azért kicsit mellfelzett volt neked. Hoppá, ó, és vagyunk. 2 egyre vezet jobb, de hát ez nem kéne. Hogy lehet? Mint Pampersivel. Fogok egy olyan volt lőni a középből, hogyha rúgni volt. Tőlem figyelj. Hát reméljük, hogy többet nem fogunk közepet kezdeni, mert az rossz. You got my blind heart holding on to you. Megszerzők elkezdeni, hogy kicsit fotozom a következő része. Kész van erre, aki azt mondja, hogy nem tartanak, nem fog. Ja. Az az téved, mert ez az. Ez Mindig viszont szerelés velem. védekezek, csinálok meg szereléseket, Én nem ezek ezek a a rára elmondom a csinálni. királymenő király. És akkor, igen, királymenő király. Az az. Oké. Igen, gratulálok, Mata. Na hát. Tovább fogja Pampersinek az objektivitást. Szóval remélem, hogy így már jó. Ez rám is. Csobi, remélem, hogy jó lesz. Nem is volt rossz, mert te Tehát most már törekedtem egy Mi vonalra. kapjósnak kéne. Majd felpakoltam ezt is. Annyi ráfel. Kidobni De ugye a leggyorsabb játékosra Manchester City-vel. Mi ez az? De nézzétek, hogy milyen gyors Dege. És nézzétek meg ezt a Matát. Mondjuk, hogy én Mata gyorsabb, de hát azért nem. Egy művölcset? Nem sikerült, nem volt. Tudja. Nem. Nem nézted a kapus? Hát nem. Igen. Ez jó kapus. De amúgy benézte volna, nem vetődök, csak elbaszta a minket. Persze. Damn, son, drop the track. Na, most kimondom. 62. percben átveszik a vezetést. Ja. És nem lesz vágos a videóban, mert hát egy meccset játszunk, és akkor olyan 2 perc lenne a videó? Vagy még annyi se? Na, hogyha vágunk, akkor tulajdonképpen csak a gólokat tennénk bele azt. Tehát, az meg úgy 2 perc, hogyha fogunk a gólt. Mondjuk ez a videóval most sok munka lesz, mert rúgtunk már egy gólt. Ja. Tehát lesz bőven lenni. A hetet vegyétek lejjebb, mert ajánlom. Kagawa, Kavaga. Azért jól beszélni. De menő akartam már lenni, hogy nem. De hát már kapusnak időben. Most már kapusra akar a gólt jönni, és akkor kész.
mind with blossoms. Na sziasztok, ja, azért ahogy csinálnám, hogy ezt tudja, FIFA, nem is. Vinyázunk. Most még előbb kocsobozó. Azt lejátszuk rá. Itt is vagyunk egy Született. sokáig belekednék voltam a székbe. Csodálatosan elfordult a kamera, oda beálljuk. És megy a meccs. Most kezdjük. És igen, most már biztos, hogy lesz zene a góloknál. De ez közös. Bum a fejre, mert ezt most zsinórban azután forgatjuk. Tehát igen. És hogyha nem az a vég, akkor elnézést. Tudjuk, hogy a zenőzőt nem maradt le a vég. Ilyen izmos Nem, kaland. ezt tudjátok hamarabb látni, nem tudom még. De valami egyik fifának lemaradt a vége. Nem tudom. De most büntetőzni akarok. Mikor megnyerünk, Nem lesz igen, de de akkor már... Nem, 85. perc volt, tehát ott már én is büntető. Ja, Csak közben látták, hogy nem mondjuk szeretnénk, ugye nem haltatok. Nem mondnám, a döntő rúgásban is, akkor nem akarok volna ezt. Ja, az a mi. Jaj. Na, ez tényleg szép volt, nem gúnyolódásból. Hát de, van. Van kun azért. Valencia, az a szalás, de... És amúgy senki sem indulna a labdáért. Maria, amúgy nem minden játékosok van, De nem kérem, hogy amúgy, és hát úgy dolgozni rendesen. miért? Az jó lenne. Ebben nem. És most felrúgom és lefújja. És kirúgta. Lefújja. Kitte. Házkapuson van. Akkor most felrúgod és Három. Blow my mind with blossoms. és akkor folyik a büntető. Ja, rúgja. Rúgja. Jó, hogy ezt nem Én már tudok, és igen, a tornanyúra kezdődik. Mi a faszom akadik? Na, várjál, ne rúgd be. És most én járnom. Jó, piros. Na, itt is folyunk, itt betoppan már. Nem, az nem. Most ő néző, de ez még egy rúglival berúgom, de nem az. Na, hát büntető, no? 3-3. Az a Mila, az a tudjátok, az a Kristina. Tudtam, hogy közében van. Az nem milyen. Na, hát az a... nem nézett. És én a kaját szeretem. Bász! De nem szeretem semmiket. De mi az nincs vagyok? Én is, de nem szeretem a semmiket. De miért onnan miért lövöm rá? Pont azt. Istenem, az egy nagy hülye. Felkitel. Gondoltuk, hogy felrúgod. Ezt csak földről. Mindenki megnézte. Menő volt, mi? Hopp. Ó, berezgett a kontroll. Most nem húzzuk a időt. Nem kéne. Nem bár. Minél rövidebb videó legyen, mert az jobb Nem lesz. bár. Miért Nem bár. a kontroll? Nem Már bár. döntők volt egy gyökér. Nem bár. És rámordul! Nem bár. Megint téged akart mozdulni? Hát ez nem bár. Kontroll. Nem bár. Már persze, mindjárt mindegy. Persze. Ami. Bele vagy megveszed. Rájöttem rá. Ez az! Elmisztott, tudod hova. Mégis én vezetek. Én először a kivédeni ezt. Igen. Jöttek hozzá. Tudom, milyen idegesítő a döntő Tudja, volt, vele is már. Büntetkeztünk már vele is. Igaz? Akkor tudom Mátéus írót ilyenre. Királyom. Most nem. Akkor szomból mindig. Ne, kimújtom. Addig nem tudom. Nem tudom, milyen.
hogy menjünk ki. De. Szerintem majd utána. Meg járhat dolgok egyet, jó? Ó. Ennyit volt a videó, cső. Ciao.